Nos, hát akkor tisztelettel és nagy szeretettel köszöntöm a fizika emeletes 12-es csoportot itt a laborban, ez ünnepélyes alkalomból. Valóban ünnepélyes alkalom, hiszen így, ilyen célból, bemutatkozás céljából, mérés céljából először vagyunk itt. Úgy gondolom, hogy sokszor megforduljanak itt a diákok, esetleg köztük ti is, ahhoz még elég nagy rutin gyakorlat kell, de hát azért rámutatom, hogy mi már mértünk közösen együtt, nem túl sokat, de azért mértünk, úgyhogy nem vagyunk túlságosan hozzászokva a mérésekhez, de úgy gondolom, hogy amikor hozzászokunk, akkor úgy, mint a rendszeres tanórák, ugyanolyan gördülékenyen fognak lezajlani ezek a mérések is. Ismerjük már ezeket az eszközöket, amivel most fogunk dolgozni mai napon. Igaz, hogy nem beszéltünk meg minden részletet előre, de már láttuk ezeket, és most a mai napon ugye a fény-hullám természetéhez tartozó dolgokkal fogunk foglalkozni. Közöttük ugye meg fogjuk mérni a vörös lézerfénynek a hullámhosszát, aztán be fogjuk közösen látni a mérések segítségével, hogy is áll a fény visszaverődése a tükrökről, síktükrökről, és hogy van a fény törésének a törvénye, igazolni fogjuk, hogy a színusz alfa per színusz béta hányados az egyenlő állandó, ehhez mérni és mérni fogunk minden esetben. Viszont egy pici kis elméleti összefoglalót ezekhez a mérésekhez, ami szükséges, azt akkor közületek majd kis Dani fog tartani, és akkor figyeljétek mindazt, amit elmond. Természetesen mi már tanultunk ilyeneket, meg közöttük ezt is, de hát muszáj itt a méréshez ezt megismételni, mint rácsállandó, optikai rács egyebek, mert szükséges a számoláshoz és a méréshez. Úgyhogy akkor remélem, hogy sokszor leszünk majd még így közösen ebbe a laborba, esetleg más tárgyból és kémiából, biológiából ide bekerülhettek, és tényleg őszintén remélem, hogy a elkövetkezendő egy év, tanév, gazdaságév, egy év alkalmas lesz arra, hogy ezt a labort beavassuk, és a diákok minél jobban megszeressék a mérést. Az a lényeg, hogy a feltételek adottak lesznek, mi is egyre nagyobb gyakorlatot szerzünk majd benne, veletek együtt, a többi diákkal együtt, és bizony az, hogy itt gödülékenyen menjenek a dolgok, ahhoz a gyakorlat kell. Úgyhogy át is adom Daninak a szót. Mindjárt a dolog annyi lesz, hogy amikor szükséges, akkor én fogok szólni, el fogok innen tüntetni veletek közösen olyan eszközt, ami már nem szükséges a további méréshez, és ami szükséges, azzal szépen dolgoztok. Osszátok be a munkát egymás között, irányítsátok egymást, vigyázzatok magatokra, hogy itt vannak ilyen dolgok, mint tű, meg körző, meg kalapács, meg elektromos áram, tehát nehogy valami bajotok legyen. Jó, akkor Dani megkérnélek, hogy innentől ezt a részét irányítsa a dolgokat. Első mérésünk az a fény visszaverődéséről fog szólni. Igazából ezzel a méréssel azt akarjuk igazolni, hogy a beesési szög megegyezik azzal a szöggel, amit a kimenő fénysugár zár be a síktükörrel. Hát szerintem kezdjünk is neki. Akkor hát ugye két csoport van, szerintem mindenki foglalja el a helyét, és neki is kezdhetünk. Hát szerintem ezt a kicsit ide kint tegyen, és igazából most Sándor a tükörben lévő gombostűknek a tükör képéhez próbálja hozzáigazítani a következő gombostűket, ezzel is egy egyenes fény, egy egyenest alkot. És majd az egyenesnek a beesési szögét fogjuk vizsgálni. És hogy
gombostűk tükörképe, illetve a kint lévő gombostűk tükörképe egy vonalba essen. Nagyon jó. Be is ütöttük a gombostűket, szerintem most ki is lehet venni, és ceruzával bejelöljük a gombostűknek a helyét. Ezt a mérést egyébként 3-szor fogjuk megismételni, pontosan azért, hogy bizonyítékot nyerjünk arról, hogy a két szög megegyezik. Belsési szög és a visszaverési szögnek majd megfelelően. Jó? Most pedig ugye most merőlegest húzunk a... Beszerkeztjük, ugye? Beszerkeztjük a merőleget. Belsési merőleges így van? Így van. Jó? Jó, tehát van egy belső fénysugarunk, alfával jelöljük, illetve a visszaverődési szöget alfa veszélyvel, mivel két szög. Nem fogják látni a kamera. Mi a megállapításod, Dani? Hát a két szögnek a becsült értéke megegyezik. Így közelítőleg egyenlő. Jó, akkor végül is arra, tehát írd rá, hogy alfa közelítőleg egyenlő, ugye, alfa vesző. Tehát akkor itt is kijött ugye Annáéknál, hogy alfa egyenlő alfa vesző, és még meg is mérték, hogy 25 fokos. 23? 23 másodperc. Jó, akkor még egyszer, szerintem még egyszer mérjétek, végezzük el ezt a kísérletet. Ezt a papírt félrerakjuk, ajándékba el fogjátok tenni. Jó. Akkor megint leszedhetjük a gombostűket. Most a vázon venni a belsős, képzelni a belsős merőlegest, ami most egy évvel megkülönbségünk. Ugye van egy belsési szögünk, illetve egy visszaverési szögünk. Hangosan mondhatod. És bizony egészen pontosan teljesült, ugye? Alfa egyenlő alfa vesző. Ezzel beláttuk, hogy ugye a belső fénysugár és a visszavert fénysugár a belsősi merőlegeshez képest ugyanakkor a szöget zárja. De? És ők egységben vannak. Igen. Igaz, a fény törésének törvényét fogjátok kimérni, mégpedig ugye az, hogy a színusz alfa per színusz beta hányados állandó, hogyha a fény egy új közegbe belép. Ez az új közeg egy ilyen plexiből készült plánparalel lemez. Így van. Ugye a plánparalel lemeznek a helyét megint megjelölitek ceruzával, azért, hogyha elmozdulna, bármikor visszatehessük. Jó, és akkor az egyik oldalon letűztök ugye két gombostűt. Tehát, hogy ne innen kezdjük, hanem innen a másik oldalon van, nincs egy. Mind a kettő meg? De a prizmán keresztül nézed az egy vonalat? Igen. Nem tudom, hogy elték neked a gombostűjéket, hát egyszerűen jó, tehát így látod egy vonalban, jó, persze, úgy van az. Egy ilyen.
És a 4-nek kell ugye egy vonalba lenni. Nos. Ismét elérkeztünk ahhoz a ponthoz, mint az előző mérésnél, hogy eltávolíthatjuk most már a prizmát is, illetve a gombostűket, ugyanis megvan a pontos hely. Jó, és most a képzeletbeli belsősi merőlegest is nézd meg, és akkor pontosan beszélni. Jó, lesz egy alfa belsősi szögünk itt, illetve egy béta 21 szögünk itt. Törési szög. Béta törési szögünk, és ugye amit most vizsgálunk az az, hogy a színusz alfa, illetve a színusz béta hányados az egy prizma esetében mindig állandó. Hát most megnézzük a színusz alfa per színusz béta hányadost, és majd utána a következő kísérletnél megnézzük, hogy ugyanannyi. Így van? Körülbelül 26 fok. Körülbelül 15 fok. Akkor most nem mondjuk, mert most már és akkor majd egy kicsit láthatsz. Szögünk, akkor már csak a hányadosra vagyunk kíváncsi, ugye színusz 26 fok, illetve színusz 15 fok. Ez a hányados kerekítve 1,6, 9, 3, 7, 4. Következő mérésünkkel azt próbáljuk igazolni, hogy más beesési szögnél ez a hányados ugyanakkor. Ugye lámpára a szögeket elvehetnek. És ugye zoomunk. Hát ezt nagyon pontosan eltaláltuk. 40 fok. Jó, ez 26 fok. De ennek nem örülünk. Színusz 40 fok per színusz 26. 1,46631. De tehát 1,5 körül van, jó? Tehát kerekítve 1,5. Így van. Illetve az előző mérésünk eredménye kerekítve szintén 1,5. 1,6 körül van. Megállapíthatjuk, hogy a színusz alfa, illetve színusz béta hányados közelítőleg megegyezik. Most pedig elkérem a mérési eredményeket, a fénytörés törvényének az eredményeit. Nézzük. Jó.
Köszönöm, így hogy mértetek közben, én láttam, hogy elég szép a mérés, és hát először is a fény visszaverődésének a törvényét teljesen nagy pontossággal tudtátok igazolni, ugye mindenkinél ugye szinte teljesen egyforma volt a beesési szög és a visszaverődési szög. Az meg ugye természetes volt, hogy a belső fénysugár, a visszavert fénysugár ugye, és a beesési merőleges egy síkban vannak, hiszen ez nem volt más, mint a A4-es lapnak vagy a rajztáblának a síkja. És nagyon jó a fénytörés mérés, tehát a törésmutatónak a mérése is. Fölolvasnám, hogy miket kaptatok. Tehát ti ketten kaptatok 1,47-et. Írjátok már föl papírra, mert erre szükségünk lesz gyorsan. 1,47. A Daniéknak tehát 1,47. A másik eredménye 1,69, ugye, a kerekítési szabályt alkalmazva. A másik csoportnak az eredménye 1,55, és a másik mérés eredménye ugyancsak a másik csoportnak 1,59, tehát látszik, hogy ez mindegyik 1,6 körül van. Na most vegyük, adjátok össze ezt a 4 eredményt, jó, és vegyük az átlagát ennek a 4 eredménynek. Hát látom, Martin, igen. És ugye a 4 eredménynek az átlaga mennyi, erre vagyok én kíváncsi. $1,575 így van, na, tehát akkor megkaptuk, hogy ennek az anyagnak a levegőre vonatkozható törésmutatója, tehát a plánparalel lemez levegőre vonatkozható törésmutatója 1,575 ezred, tehát 1,58 körül van, és azért tehetünk azt bátran, hogy most a 4 eredményt összeadjuk, mert ugye feltehetően ugyanabból a gyárból jött, ugyanabból az anyagból készült, és tehát ennek az anyagnak a levegőre vonatkozó törésmutatót állapítottuk meg, az irodalmi érték is körül van. Ezt kell tudni. Nagyon kicsi az eltérés, hogyha most hibát számolnánk, relatív hibát, ugye minden egyes részeredményt viszonyítanánk az átlag eredményhez, akkor kapnánk egy eredményt, hogy mennyi a relatív, ki tudnánk számolni, hogy a relatív hiba még 5% sincs, és ilyen körülmények között ez teljesen dicséretes. Jó, és akkor ezt köszönöm szépen, rakjátok rá a rajztáblára az eszközöket, amit ehhez használtunk, tehát minden szépen pontosan, mert majd ezt ugye szortírozzuk. Ott is van gond, most azokat a szedjétek össze. Most tehát a következő mérésünk, úgy mint már említettem, a vörösfény hullámhosszának mérése lesz, és ehhez most Dani a táblánál levezeti nektek, fölírja nektek a táblán. Elmagyarázza nektek azt, amit már persze tudtok, hogy mit használunk, miért mi szükséges ehhez. Tehát amit itt most látni fogunk, azt nagy vonalakban először szeretném lerajzolni. Ugye van nekünk egy optikai rácsunk, ezt most egészen picivel rajzolom le, illetve az optikai ráccsal párhuzamosan nem túl távol tőle egy ernyő, amire fel tudjuk fogni az optikai rácsra rávetített lézerfénysugarat. Mivel az optikai rácson a karcolatok elég sűrűn vannak, ezért nyilvánvaló, hogy a lézerfény el fog hajolni, ahogy áthalad a karcolatok között. Ezért hát valami ilyesmit fogunk tapasztalni, hogy több irányban is a teljes erősítés miatt hát csíkokat, a lézerfénynek a vetületeit fogjuk látni az erdőn. Az interferenciák csíkokat. Az interferenciák csíkokat. Na most ez kicsit arrébb jövök, kisebben lerajzolva a nagyításban. Ez lenne az optikai rács. Esetben kinagyítva egy részét. Hát egy részét kinagyítva. Úgy akartam mondani, hogy kevesebbet kirajzolva belőle, nem kisebbet. Ez az optikai rács, amivel most fogunk mérni. Ennek a rács állandója 300.
ami azt jelenti, hogy 1 mm-nyi részen 300 darab rács állandó van. Egy rács állandó az egy karcalat, illetve egy fényes eresztő rész, tehát ez itt. És mi most ennek lennénk kíváncsiak a nagyságára, amit a következő képen tudunk kiszámolni. Ami egészen pontosan 1/3, szóval 10⁻⁵ méter, hát ez kerekítve 3,33, szóval 10⁻⁶ méter lesz. Na most megfigyelhetjük, hogy a belső fénysugár az optikai áteresztő részeken áthaladva elhajlik. És még egy érdekes dolgot megfigyelhetünk, hogy más áteresztő résznél is ugyanakkor a szögű lesz az elhajlás. Ezt jelöljük is. Van itt egy alfa szögünk, illetve itt is egy ezzel megegyező alfa szögünk van. Láthatjuk már a rajzról is, hogy egy bizonyos útkülönbség van a két fénysugár között. Ezt ugye itt láthatjuk, ez volna az útkülönbség, ugye delta S. Vegyük észre azt, hogy ez a szög, ez is alfa, megegyezik a két elhajlási szögben. Ugyanis merőleges szárú szögek. Merőleges szárú szögek, igen. Hát és így egy trigonometrikus egyenlettel nagyon könnyen kifejezhető delta S. Ugye, mi is az a... Azt tudjuk, hogy a delta S az a interferencia miatt a hullámhoznak az egész számú többszörösével lesz egyenlő, tehát k-szor lambda. Ahol lambda a hullámhoz, k pedig egy egész szám. Akkor 1, 2, 3, 1, 2, 3. Igen, alfa szöget ki tudjuk fejezni a következőképpen, ugye sinus alfa, leolvashatjuk a rajzról, delta S per D lesz. Ugye delta S helyére be tudunk helyettesíteni k-szor lambda. És mivel itt mi most a fénynek a hullámhosszára vagyunk kíváncsiak, ezért átrendezzük az egyenletet a következő képen. Sinus alfa szor D per K. Visszatérve az előző rajzhoz, megfigyelhetjük, hogy itt is lesz majd egy alfa szögünk, ez mindig eltérő lesz majd értelemszerűen. Viszont méréssel megállapíthatjuk ezt a távolságot, amit most x-re jelölök, illetve ezt a távolságot is, amit most y-nál jelölök, és így tanulmányos függvénybe behelyettesítve megkapjuk az alfát. Ugye szomszédok, szemközti szomszédok, y x lesz. És így a kapott szöget behelyettesítjük az eredeti képletünkbe, és megkapjuk a hullámhoz. Keretezve azt a vonulás képletet, hogy ezt fogjuk most használni. Ez használó, és ezt fogjuk használni, ugye mérésnek az x-et, illetve az y-t fogjuk mérni különböző interferenciákat. Különböző elhajlási képek. Az interferencia képeknél jól van, ügyes van. Itt végrehajtottátok a gyakorlatban. Na most a tangens alfa mérése miatt, de még egy kicsit változtatni kell rajta egy picit, mert ugye azt mondtam, hogy itt középen legyen ez.
Egy picit változtatunk rajta, mit is kell változtatni? Mert majd annak ezt is meg kell jelölni. Jó, tehát hogy ne kelljen folyamatosan sötétbe lennünk, amiatt a ernyőn megjelöljük a interferencia csíkokat, és utána fogunk majd a tangens alfa segítségével alfaszöget számolni. Jó, és akkor jelölje meg Anna az interferencia csíkokat mondjuk a jobb oldalon, ügyesen, hogy nem mozduljon meg semmi. Épp annyi elég. Ez is jó. Ez is jó. Na, ezeket a jelöléseket fogjuk felhasználni, és jöjjön Martin, olvassa le ugye a szög melletti befogót, amit a Dani a táblán X-el jelölt. Meddig számolom, mennyi lesz az? Ez a távolság, ez 22 cm. Igen. Tehát az X az 22 cm, az ugye nem átfogó, hanem az szög melletti befogó. Tehát akkor a tangens alfához, akkor mérd meg ugye az első elhajlási kép távolságát. Négy és fél. Érd az majdnem. 4,5 Centi? 4,5 centiméter. Ugye tangens alfa 1, úgy írjátok. Tangens alfa 1 egyenlő, ugye mennyi is volt akkor? 4,5 per 22. 4,5 centi per 22 centi, az mennyi? Hát alfa 1, ez 11,56 fok. Jó, ebből kijön, hogy alfa 1 11,56 fok. Lambda 1 egyenlő d-szer, kis d-szer, színusz alfa 1 per k, ugye, ahol most a k az első elhajlási kép, tehát a k értéke 1 lesz, igaz? Ott van, igen, mögötted van. Itt tudjuk, hogy mennyi? 3,33-szor 10 a mínusz 6-on méter. 3,33-szor 10 a mínusz 6-on méter. Akkor az 600, mennyi nanométer? 667,30. Jó, tehát 667, közelítőleg ugye 667 nanométer kapott a Dani, így van? Így van. Mert 10 a mínusz 9. Te mennyit kaptál? 667 nanométer. Minden. Te mennyit kaptál? Hát igen, annyit kell kapni, hát mindenkinek a GPU ugyanannyit kell, hogy kimutasson. Tehát ez a mérés 667 nanométernek adta ennek a vörös fénynek a hullámhosszát, ami elárulom, hogy jó érték. Nézzük meg a második elhajlási kép alapján mit kapunk. Ez 9,5 cm. Jó, tehát akkor először is jön a tangens alfa, 2, vigyázat. Halljuk, mi jön akkor? Emese mondjad? Tangens? Mégis mi csak a tangensnek tartunk? Tangens 0, Tangens alfa 2. tangens alfa 2 0,4318. Igen, mert ugye képezted a y2 per x-et, nem? Igen. Ez körülbelül így van, és akkor ebből mi jött ki alfa 2-re? Majd mindjárt most Martin kérdezzük. Pillanat, talán. Uh, 23,35 fok. Alfa 2 23,35 fokra jött ki. Neked érdemese? 23,36. Nem baj, de önálló van, igaz? Igen. Jó, igen. Most pedig vegyük elő a lambdás képletet, tehát lambda 2, ugye, lambda 2, csak nyugodtan. ...653,97 nanométert.
Jó, te mennyit kaptál a levesen? 660 nanométer. 160. Te? 661 nanométer. Jó, hát akkor valamit a gép azért másképpen kerekít, semmi gond. Akkor ennyit kaptunk. Csak 3,3-mal számoltam szerintem. Ja, ez jó, lenne. rendben van. Akkor vehetjük ezt 660 nanométernek, igaz? Mindenkinek 660, jó? 660, nem, mert akkor van egy lambda 2-nk, ami körülbelül 660 nanométer, nem? Vagy mert úgyis számolom majd átlagot meg rátéthibát. Jó, és akkor megnézzük a harmadik elhajlási képpel mit ad. Hát azért ez elég szép eredmény, ugye? 667 nanométer, meg 660 nanométer, és ahhoz képest, hogy van az óra mérő távolságon. Jó? 16,3 cm. Mennyi volt annak? 16,3. Igen, értem. Martin, mennyi jött lambda? 665,53 nanométer. Neked? 660. 660 nanométer neked? 660,87. Ez is 661, az is 660, az is 661, és neked? 661,54 nanométer. Jó, tehát úgy gondolom, hogy ez a három ott van 671-nél, igaz? Tehát akkor vegyük úgy mindenki, tehát nem maradjon az eredeti számolásatok, de azért ugye tudjuk, hogy ők közösen 661 nanométert állapítottunk meg. Jó, akkor Anna, de te is most már foglalj helyet, most már az eszközre nincs szükségünk, viszont megnézzük, hogy milyen hibával dolgoztunk, jó? Igen, ott dolgozhatok együtt Martinnal, és akkor nézzük, az első mérés, lambda 1, mindenki gyűjtse össze a mérés eredményét, mennyi volt közösen megállapodtunk a lambda 1? 666 nanométer, jó? Tessék? 667. Jó, akkor mindenki vegye ugye 667 nanométernek a lambda 1-et. Jó, akkor a második mérésünkben miben állapodtunk meg, hogy 660 nanométer, tehát lambda 2 660, és a lambda 3 pedig megállapodtunk, hogy 661, ugye? Hát figyeljetek ide, hát ez egy csodálatos mérés eredmény, hát itt centiméterekkel dolgoztunk, vonalzóval dolgoztunk ahhoz képest, hogy milyen kicsik itt ezek a hullámhosszúk, így van. Most vegyétek ennek a háromnak az átlagát, és ezt fogadjuk el a ezen vörös fény hullámhosszának. Akkor ott valahova jegyezzétek le ezt magatoknak szépen, hogy akkor lambda átlag az mennyi? Anna, mit számoltatok? 662,66. Jó, akkor 662,66, hát vegyük 663 nanométernek, ugye a kerekítési szabály szerint. Na most, akkor számolunk egy hibát, hogy milyen hibával dolgoztunk, mégpedig ugye, ahogy tanultuk, ugye abszolút értékben dolgozunk, tehát akkor legyen delta lambda 1, ugye? Az természetesen, persze ennek az abszolút értéke, delta lambda egy abszolút értékben, az ugye mindegy, hogy számolunk, ugye lambda átlag mínusz lambda 1 abszolút értékben. Körülbelül 0,5%-os hibával dolgoztunk, ha fölfelé kerekítünk, ami egy fél százalékos hiba, igaz? És bizony, ez nagyon elképzelhető, hogy ennek a vörösfénynek ennyi hullámhosszú, meg a vörösfény hullámhosszú 630, 650, 660, ugye, frekvenciák nagy hullámhossznál mérhető, illetve ennyi a hullámhossza. Még számoljátok ki ennek a frekvenciáját, és hogy is kell számolni a frekvencia és a hullámhoz között a összefüggés. 4,525/14-en. Így van, és akkor ha fölmondjuk a szivárvány színeit, vörös, narancssárga, zöld, kék ibolya, igaz, akkor szépen ott van a vörös tartománypalett, igaz, mert ez alatt már az infravörös van. Jó, hát ennyi lett volna a mai mérés. És akkor én a következőt mondanám, nagyon figyeljetek tényleg, amit most mondok, mert tényleg ez, hát nem túl sokat mértünk, ugye még itt a laborban amúgy sem olyan nagyon sokat, mert kevés rá lehetőség. Hát nagyon szépen mértetek.
szép volt, jó volt nézni. Láttam az igyekezetet, a tudást, az okosságot, a géphasználatot és a figyelmet. Úgyhogy én ezt köszönöm szépen. Addig